We're going. Okay. We're live. I think so. Yes. Yes, yeah. Good morning. Good morning, everybody. Good morning, Maya, Yula. Good morning. Jó reggelt mindenkinek. Jó reggelt, Maya, Gyula. So this Facebook Live will be like in English and Hungarian. Yes, ez a Facebook Live, ez angolul és magyarul is lesz. És nekem van a legjobb dolgom, mert két csodálatos hölgyel vagyok itt. Can you say that in English? Aki közül az egyik egy nagyszerű tolmács. And he's the luckiest because he's with two beautiful women here, and one of them is a fantastic translator. Yes, and thank you so much for translating. And Yula, thank you so much for being here with us. Köszi a tolmácsolást, és köszi, Gyula, hogy itt vagy velünk. And yeah, and so what are we going to talk about? About one of my favorite classes, Right Voice for You. Most a Yasz egyik kedvenc tanfolyamáról fogunk beszélni, a Neked megfelelő hangról. A 3-day class from Access Consciousness. Ami egy 3 napos tanfolyam az Access Consciousness tanfolyamai közül. Which is so broad and so wild. Ami annyira ilyen széles körű és annyira vad, őrült. That it will invite you to really show up and step up in all parts of your life. Ami arra hív meg, hogy igazán lépjél előre, és lépjél ki, és mutasd meg magadat az életed mindegyik területén. Because how often do we have so many creations in place that are about hiding parts and pieces of us? Mennyi ilyen teremtésünk van, ami arról szól, hogy bizonyos részeinket elrejtsük. Cutting off parts and pieces of us. Amiben akár le is vágunk magunkból különböző részeket. Not asking for what we would like, because we're scared that people will say no. És nem kérjük azt, amit valójában szeretnénk, mert attól félünk, hogy az emberek nemet fognak nekünk mondani. Or not even starting creations, because we think like we're going to fail, maybe we're not going to have the money, it's not going to work, so oh no, let's not do it. Vagy bele se vágunk bizonyos teremtésekben, mert azt gondoljuk, hogy bele fogunk bukni, vagy nem lesz elég pénzünk, és az, hogy inkább bele se kezdek. But maybe I should ask you as well, because you've done a Right Voice for You class. Yula, have you done one as well? Te is csináltál már ilyen tanfolyamot? Ilyen neked megfelelő hangtanfolyamot? Eddig még nem csináltam, viszont nagyon izgatott vagyok a téma miatt. I haven't been to a Right Voice for You class yet, but I'm very excited about it. Mert hogy ugye én 20 éve masszírozok, és az Accessbe is a legnagyobb részt a testtel való munkával foglalkozom. Because I've been doing massages for 20 years now, and mostly what I do within Access is connected to bodies. És nagyon sok embernél azt találom, hogy szeretnének valamit megmutatni a világnak, de úgy, hogy ők ne látszódjanak. And I've seen it in several people that they would like to show something to the world about themselves, but in a way that they don't really have to show themselves. Wow. Pont úgy néz ki, mintha vezetnék az autót, nyomják a gázt, meg a féket is egyszerre. And this is a little bit like as if you were driving a car and you would be stepping on the accelerator and the brakes at the same time. Right? És már nagyon sokat találkoztam, és mindig fantasztikus volt, ahogy a testekkel is, meg ahogy a hangoddal bántál. And I have met you quite a few times now, and it is absolutely fantastic the way you deal with bodies and your voice also. És amire igazán kíváncsi vagyok, hogy hogyan lehet megérinteni másokat, anélkül, hogy hozzáérjünk. And I'm really curious about how can we touch bodies without actually touching.
És ha erre választ kapok, ha azt mondod, hogy erre választ kapok, akkor már is megyek, ha nem, akkor inkább valahova máshova megyek azon a hétvégén. And if you tell me that I will get some kind of answer about this question, I will go, and if not, I'll go somewhere else. Well, the thing this is one of the most fun pieces also of this class. A lot of people think that it's about like your voice or speaking. Az egyik nagyon bulis dolog ezzel a tanfolyammal kapcsolatban, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy a hanggal kapcsolatos, vagy a beszéddel kapcsolatos ez a tanfolyam. But what if having your voice is actually about the acknowledgement of like you as the being you are, what you allow to change in the world? De mi van akkor, hogyha az, hogy meg legyen a saját hangod, ez az elismerése annak a lénynek, ami vagy, és amit meg tudsz változtatni a világban. Most of us, when we're little, we don't really get acknowledged for who we are. A legtöbbünket egyáltalán nem ismerik el, amikor kicsik vagyunk, azért, amik vagyunk, amikként létezünk. We get judged positively or negative for what we do or not do. Hanem megítélnek minket akár pozitívan, akár negatívan, az alapján, amit csinálunk, vagy amit nem csinálunk. And based on all these judgments, usually we create the person that we call like, this is me. És általában ezek alapján, az ítéletek alapján létrehozzuk ezt a személyt, amit olyan önmagunknak hívunk. And so when you start to release all these conclusions and judgments and definitions that you have about you, amikor elkezded elengedni az összes következtetést, ítéletet és ilyen végkövetkeztetést saját magaddal kapcsolatban, there is such a profound peace that starts showing up. Van egy hihetetlen mély béke, ami elkezd megjelenni. Most people also have a lot of gratitude suddenly, can start having gratitude for themselves. És a legtöbben például nagyon sokan megélik ezt, hogy hihetetlen hálát kezdenek el megélni, és hálásak kezdenek lenni önmagukért is. And also start, like whatever your point of view about you is, that's what you start to attract in your life. Tehát bármi is a nézőpontot saját magaddal kapcsolatban, az az, amit elkezdesz bevonzani az életedbe. So imagine you don't value what you are when you work with massages or whatever you do. Tehát képzeld el azt, hogy nem értékeled azt, ami vagy, amikor például éppen masszást adsz. Will it make it harder to start inviting people in your life that really want you? Nehezebbé teszi ezt, hogy meghívjad azokat az embereket, akik tényleg téged keresnek? Because you're hiding. Mert éppen rejtőzködsz. You don't give people access to what you actually have access to. Nem adod az embereknek meg azt a hozzáférést ahhoz, amihez egyébként te hozzáférsz. And so there is this thing in this reality where a lot of us have bought that if you don't have the certification or someone is doing something longer than you or more advanced than you, that you are less. És már nagyon sok van az a világunkban az, hogyha például nincs meg a megfelelő képzettséged, vagy valaki régebb óta csinál valamit, mint te, akkor te kevesebb vagy. But is that actually the invitation that inspires everyone to be greater? De ez valójában az a meghívás, hogy mindenki számára, hogy nagyszerűbb legyen? Or is that where we limit ourselves, but also everyone around us? Vagy ez az, ahol korlátozzuk magunkat, és ezzel együtt mindenki mást, aki körülöttünk van. And so how would it be to start to engage in the creation of a non-limited world? Milyen lenne bekapcsolódni egy korlátozás nélküli világnak a teremtésébe? Thank you so much. I'm making long sentences. So how was it for you? I hope that answered your question, Mr. Yula. Ez válaszolt a kérdésedre. Ez több, mint válasz, mert már jár a fejem, hogy egyrészt, hogy mennyi mindenre lehet ezt alkalmazni az életben. It was more than an answer because I've already started looking at what are all the things that I can apply this to in my life. Másrészt pedig pont az jutott eszembe, hogy
például az Accessben nagyon kevesen tudják, hogy én masszírozok. Mindenki látja, hogy tényleg azt csinálod? Tényleg 20 éve. And the other thing that came to my mind, that in Access circles, very few people know that I actually give massages, and they're like, you give massages? And I'm like, yeah, like for about 20 years now. Tehát előfordulhat, hogy még nekem is van mit megmutatni magamból. So maybe there are things that I can still show, I can still show people from myself or who I am. And the same with training. Like I asked him, and then people started to come, and I was like, he's great, and people like, Gyula is doing training, like he trains people. I'm like, yeah, and in a very cool way. And they're like, oh my God, tell me more. So I'll translate myself. Például ugyanezt történt a tréninggel is, hogy edzőként is működik Gyula. És én elkezdtem hozzá járni az év elején, és mindenkinek meséltem, és akkor tényleg Gyula foglalkozik ilyennel? Szóval nem is tudtam, hát igen, elég régóta már. So, yes, maybe a few places where he can, show himself. Right, and there's like this millions of things that we usually that are so simple for us, or that are so, like we do it already 20 years. Ugye vannak ezek egy csomó dolgok, amik annyira egyszerűek számunkra, tehát mit tudom én, 20 éve csinálom már. And the beautiful thing about like really stepping into more of your voice every day. És egy csodálatos dolog abban, hogy minden nap egyre jobban belelépni a saját hangodba. For example, when you work with bodies, if you'd be entirely you, what else could you start perceiving that only you can perceive about the creation, for example, of bodies? Tehát, hogyha például dolgozol a testekkel, akkor mi az, amiben bele tudsz lépni, amit csak te tudsz érzékelni a testekkel való teremtéssel kapcsolatban? And it's such an incredible gift when people start stepping into what they know, what they perceive, how they see the world. És ez olyan hihetetlen ajándék, amikor az emberek kezdenek belelépni abba, hogy mi az, amit látnak, mi az, amit érzékelnek, és hogyan érzékelik, mi az, amit tudnak, és hogyan érzékelik az egész világot. Because what you will do is you give energetic permission to the people that come to you to also have that. Mert energetikailag kvázi engedélyt adsz, vagy meghívod azokat az embereket, akik körülötted vannak, hogy szintén megtegyék ezt. And so if you are that space of like, oh, but I don't have anything to hide about myself anymore. Like even like the things I've decided that are bad about me, okay, they're bad about me. És akkor azt mondod, hogy nincs már mit rejtegetnem magammal kapcsolatban, és még azok a dolgok sem, amiről eldöntöttem, hogy azok rosszak, hát akkor ez van, hát ezek velem kapcsolatban nem túl jók, rosszak. Ez van. Will allow other people to relax when they are with you. Ez lehetővé teszi a körülötted levők számára, hogy így relaxáljanak, így elengedjék magukat. So Maya, how was it for you? Because you've done one. No, you've done 3. Yeah. Szóval Maja, neked milyen volt, mert már voltál egyen, ja, igazából 3, igen, 3. I totally loved all of them. One was online, my very first was online. Nagyon imádtam mind a 3. Az első ilyen neked megfelelő hangtanfolyam az online volt, and the other 2 were live, and one of those was with you. És ebből a másik 2-ből, ami élőben volt, az egyik az Yasodhara volt. And I don't really have words right now. It's so amazing. Also, not just the changes for me. I think I have little bit I stepped forward, and after the class I stepped back a little bit. But I know that also seeing
the changes in people in the class was also amazing. Szóval azt hiszem, hogy azt csináltam, amikor így beleléptem bizonyos dolgokba a tanfolyamon, aztán utána egy picit így visszavettem magamból, de fantasztikus volt látni azt is, hogy mások számára, mások milyen változáson mentek keresztül a tanfolyamokon. So I remember there was somebody who was singing, and you have like facilitated them to be more of their voice, and the quality of their singing changed tremendously. You remember that? Yeah. Tehát volt olyan, hogy a Yasodhara facilitálása hatására valaki énekelt, és a hangjának a minősége hihetetlenül megváltozott. And also I remember there was one lady who was really shy, really timid at the beginning, and then she really like opened up in a beautiful way, not like changing her character, but just really allowing the beautiful flow that she is to connect with other people. Wow. És arra is emlékszem, hogy volt egy hölgy, aki nagyon ilyen visszahúzódó, szégyellős volt, és például ami nagyon érdekes volt, hogy nem a karaktere változott meg, de ez így elkezdett kifelé áradni, az a csodálatos kedvessége, jelenléte, amit korábban így visszafogott. And I love how you talk about the voice, because sometimes we will think like, oh, but I don't sing, or I don't do whatever it is with my voice. Nagyon tetszik, amit mondasz, mert ugye a hanggal kapcsolatban, mert nagyon sokan azt gondolják, hogy én nem énekelek, vagy nem szoktam így a hangommal foglalkozni. And actually, I have not met one person that didn't use like singing and their voice when they were a kid just because it was fun. És nem találkoztam még egyetlen emberrel sem, akik nem használták a hangjukat, vagy az éneklést a gyerekkorukban, csak azért, mert bulis volt. And so for most of us, like using our voice has been a part of creating our bodies, creating our lives, creating like play from the moment we were born. Tehát a legtöbbünk számára a hangunk használata része a teremtésünknek, ott a testünkkel való teremtésnek, a játékkal való teremtésnek, a születésünktől fogva. And so what we often start doing is that either somebody says like, oh, you think so badly, stop, or oh, you're so loud, stop being so loud. És általában az történik, hogy vagy azt mondják, hogy jaj, annyira rosszul énekelsz, hagyd abba, vagy túl hangos vagy, maradj csöndbe. And instead of turning down the volume or just saying thank you for judging me, és ahelyett, hogy hogy visszavennénk a hangunkból, vagy azt mondanánk, hogy köszi szépen az ítélkezést, we kind of go into making ourselves wrong and we close a door. Egyszerűen csak belemegyünk abba, hogy rosszá tesszük magunkat, és bezárunk bizonyos ajtókat. And then we start building a career and we want to be successful and we want things to work. És akkor elkezdünk valami karriert építeni, és elkezdünk dolgozni. And it kind of works. És úgy nagyjából működik. But there's always this little door that's still shut. De van ez a kis ajtó, ami be van zárva. Until you choose to open it. Amíg meg nem érkezik az a pillanat, hogy választod, hogy kinyissad. And you get over whatever you've been shutting behind that door. És túllépsz azon, bármit is rejtegetsz az zárt ajtó mögött. And that will most of the times also create a space where people are like, oh, who is that person? Who is Mr. Yula? What is he doing? És ez általában létrehozza azt a teret, hogy ki ez a Mr. Gyula, és ő mit csinál? I think he is creating this, but even beyond the voice, like with different tools. But yes. I think that's also part of the voice, just not literally. Totally.
Yeah. So, és azt hiszem egyébként ő csinálja már ezt, hogy megmutatja magát, de hogy nem így a hangján keresztül, de másképp, de végülis az is valahogy a hang és a megmutatkozás része. Igen. Have you seen when somebody is quiet in a room, how much attention it actually draws? Észrevettétek már, hogyha valaki csöndben van egy teremben, egy szobában, akkor mennyi figyelem irányul rá? So right voice for you is not about you starting to sing or starting to speak. Tehát a neked megfelelő hang, ez nem arról szól, hogy elkezdjél énekelni, vagy elkezdjél beszélni. It might be a result of the class. Lehet, hogy ez lesz az eredménye a tanfolyamnak. That it's more about you starting to step into everything you are and acknowledge everything you are. De ez inkább arról szól, hogy kezdjél el belelépni mindenbe, ami vagy, és kezdjél el elismerni mindazt, ami vagy. Yeah. Yeah, awesome. So, I love this. For me, it's so much about actually just being everything we are, and without hiding anymore. And that gives so much freedom and so much ease, and it opens up like, like a flower. It's just really. So nekem például az, hogy mindenként létezni, ami vagyunk, erről szól ez a nekem megfelelő hang, és így kinyílni, mint egy virág. And so you'll get also a bunch of tools and a manual in this class. És kaptok egy csomó eszközt, és egy ilyen kis kézikönyvet is ezen a tanfolyamon. A lot of exercises. Jó sok gyakorlatot. Because sometimes when you start stepping into more of you, there will also be a lot of things changing. Mert sokszor, amikor elkezdesz belelépni még többe abból, ami vagy, akkor egy csomó dolog elkezd változni. So if it's time to get out of hiding, hogyha itt van az idő arra, hogy kilépjél a rejtőzködésből, you can join us from 28 to 30 November. Akkor csatlakozhatsz hozzánk november 28-ától 30-áig. In Budapest or online. Budapesten vagy online is. And if you want more information, you can either reach out to me or to Maya or to Yula or to Eva or Andrea. Exactly. És hogyha szeretnél több információt erről a kurzusról, akkor keresd meg engem, Yasot, vagy Maját, vagy Mr. Gyulát, vagy Évát, vagy Andrát, igen. Ott vagyunk már. Are we there yet? Thank you so much. Köszönöm szépen. And yeah, see you very soon. Yeah, yes. Thank you so much. I love this conversation and what are the infinite possibilities. And yeah, see you guys online or live in Budapest. The restaurants are still open. The restaurants are open. So if you want to until 11 p.m. It's like heaven. The restaurants are still open in Budapest. Exactly. You can come to a restaurant and dine out. and your coffee boy is ready. And there is coffee shop still open. So in case you want to come and you come from another country, don't hesitate to actually reach out also to us so we can actually look at how we can make traveling easy for you. Yeah. Hogyha külföldről jönnél, akkor légy szíves, mindenképpen keresd meg minket, hogy könnyedé tudjuk tenni az utazásodat, és egyébként az éttermek még nyitva vannak itt, úgyhogy gyertek nyugodtan. Yes! Yes, thank you so much. Ciao! Köszi, köszönöm! Köszönöm! Ciao!